vidám dolog séfnek lenni. Ilyen konyhai életképeket ritkán lát az étteremben betérő vendég. A 13. séf találkozón azonban nem csak a mesterszakácsok perdültek táncra a tűzhelyek között, hanem a fazekak, fakanalak is. Hogy olyan étel különlegességeket készítsenek, amely bár egyáltalán nem hétköznapi, akár az óvodák, iskolák, kórházak, szociális intézmények menzáján is feltűnhetnek. Még ha nem is holnap. Közétkeztetésbe próbálnánk egy kicsit jobban megismertetni a diákokkal. És azért van, több, vannak különleges ételek is, mint a békaszom, meg egyéb ilyen fehérjedús ételek. És ezeket lényegében beszeretnénk mutatni a közétkeztetőknek, a lakosságnak, meg az, aki mit tudom, szeretne ilyen ételeket készíteni, ázsiai ételeket. A közétkeztetésben felszolgált menüben egyre több a zöldség. Ezt egyrészt a fogyasztók igénylik, másrészt pedig az egészséges étrend követeli meg. A lovagudvarban örömfőzésre összegyűlt séfek vadat, halacsmi, jófalat, szemszájnak ingere ételeket készítettek. Az amúrgombóc és az üvegtészta törpeharcsával, vörösboros mártásban a halas szekció tűzhelyéről került a svéd asztalra. Van brézingelt őszcombunk, van szarvasnyak vadasan készítve, van őszgerinc szépen narancssal sütve és utána hidegen tálalva, de ezen kívül még érdekességeket is megjelenítünk. Kicsit a nemzetközi konyhát is behúztuk, tehát van egy kis arancsini köretként, egy ilyen kis sajtos rizs gombóz gyakorlatilag, amit utána bőzsírban kisütöttünk. A pirított selyemhernyó lárva megkóstolásához kétségtelenül szükség volt némi bátorságra, de Ázsia kulináris érdekességéről nagyon hamar vissza lehetett váltani a palacsintára. A globalizált világban zajló gasztroforradalom új alapanyagokkal, új ízekkel, új receptekkel látja el a nemzetközi konyhát. Addig azonban, amíg ezek az újdonságok megjelenjenek a hétköznapi menüsorban, alig ha nem sok víznek kell lefolynia a Tiszán és a Dunán is.